Mondom nektek, hogy késésben vagyunk. 22 év is lehet, de 22 nap is lehet. 5 év is lehet, vagy 10 év is lehet. De mondom nektek, Dániel éppen készült feladni. 21 napos böjt után, imádkozás és böjtölés után már éppen fel akart adni. És akkor végül az angyal áttört és odaért és mondta, hogy hú. Sorry, dude. Ó, hát bocs, haver. I know you've been waiting 21 days. Tudom, hogy 21 napja vársz már. But I want you to know this. De akarom, hogy tudjad ezt. It was God's will 21 days ago. Ez már Isten akarata volt 21 nappal ezelőtt is. But I got stopped in the heavens. De sajnos meglettem állítva az egekbe. 21 days, so I couldn't 21 nappal ezelőtt, szóval egyszerűen csak nem tudtam. get the answer to you. Nem tudtam elhozni a választ neked. I'm telling you right now, it's not that God didn't want to do what God said in your life. Mondom neked most, hogy ez nem arról van szó, hogy Isten nem akarta a te életedben azt, hogy szólni hozzád. You didn't know how to war and wage a good warfare with the prophecies that God. Te nem harcoltál ezért, nem tettél meg egy ilyen szellemi hadviselést. Know that every time God gave a prophecy, there was an expectancy that Minden egyes alkalommal, amikor Isten ad egy proféciát, van egy elvárás is ott. you would wage a good warfare with the prophecies that went over your life. What? Te neked harcolnod kell azért, hogy az megvalósuljon az a profécia, amit mondtak az életed fölött. Would you need to wage a good warfare with the prophecies that came over your life? Tehát egy szellemi hadviselést kell folytatnod, hogy ez megvalósuljon. Why? If it was all sovereign. Miért? Hát Isten szuverén. Well, if it's a true word from God, it's going to come to pass. Ha ez egy igaz szó Istentől, akkor ez meg fog valósulni. We'll know if it's a word from God if it happens. Ha ez Isten szava, akkor meg fog történni. I'm just going to wait for God to do what God said he would do. Hát nekem csak annyi az tennivalóm, hogy várok, aztán ha Isten akarja megtenni, akkor megteszi. But why would God say wage a good warfare Akkor Isten miért mondja azt, hogy harcolj? with the prophecies that came over your life? If you're Azért a proféciáira, ami kijött az életedre. just going to sit back, I'll tell you what, if Daniel knew what was going on in the Ha Dániel tudta volna, hogy mi megy az egekbe, second heaven, a második he égbe, might have got a little bit more involved and called the intercessors and akkor egy kissé jobban bele bonyolódott volna a dolgokba, és hívott volna más közbejárókat is. started binding the resistance, and maybe it wouldn't have taken 21 days. És akkor valószínűleg nem vett volna igénybe 21 napot. But they didn't know what we know today about intercession. De ő ezt nem tudta ezt akkor, amit mi ma tudunk a közbejárásról. They didn't know today what we know about warfare prayer. They didn't. Ő nem voltak ismeretei akkor, ami nekünk megvan ma a szellemi hadviselésről. Daniel had no idea. Dánielnek semmi fogalma nem volt. You know why God even allowed that to happen? So Tudod, hogy Isten miért engedte meg? you could remember it, so that today we would know the next time we were waiting for God to do Azért, hogy mi most tudjuk, hogy legközelebb, amikor várunk Istenre, what we believe God spoke, és hiszük azt, hogy Isten szólt, God would come through. Do you have any és akkor Isten, illetve ez akkor átjön. idea what Daniel was even praying about? I do. He was reading in the book of Jeremiah. Tudjátok, hogy Dániel miért imádkozott? Ő olvasta a Jeremiás könyvét. And he said he came across this passage of scripture, És akkor találkozott ezzel a Szentírásnak azon részletével, the book of Jeremiah, and he realized a Jeremiás könyvében is, akkor észrevette, that the captivity was over, that hogy a rabságnak már vége. his generation was supposed to come out of Babylon, És az ő generációja, az ő nemzedéke az, amelynek ki kéne már jönni a babiloni fogságból, and go back to Jerusalem. He said, oh és visszamenni az Isten városába, Jeruzsálembe. my God, look what the prophet És akkor mondta, hogy ó Istenem, hát nézd már, hogy mit mondott a próféta.